Figyelem! A következő műsor megtekintése minden korosztály számára erősen ajánlott. Vannak mesék, amik sosem érnek véget. Bennünk is, közöttünk is történnek tovább. Vannak mesék. Igen, vannak. Vannak, amíg csak gondolkozunk, amíg hiszünk, amíg remélünk, amíg szeretünk. Örök mesék. Éltető mesék. Az ember meséi. Mesék, melyeket mindenki keres. És amikor megtaláltad őt, akit egész életedben vártál, akkor tudod, hogy az élet valóra váltotta a legszebb álmodat. Piva Krisztina és Pap Gábor főszereplésével bemutatjuk 2016 legszebb romantikus alkotását.